GameRight vagyok, és beszeretném nektek mutatni a Real Life RPG-t. A szerver jelenleg LQLP-BS módon fut, mindennapi fejlesztéseken esik át a szerver, mivel szeretnénk az egyediségre törekedni. A frakciók nagyjából ugyanolyanok, mint a többi szerveren, ezen kívül elég sok beszkriptelt munkánk van, amiket nem sokára meg is fogok nektek mutatni bevágásokkal, hogy ne is legyen azért olyan hosszú ez a videó. Tehát igen, mutassuk is be a munkákat. És hát ez lenne a mi kis fa szállító munkánk. Felveszed a városházan ugye a munkát, felrakod a fákat a kocsidra, beülsz a kocsiba, elviszed őket, lerakod, visszajössz, és akkor így tudsz ugye dolgozni. Ez lenne a mi kis kukás munkánk. Felveszed a munkát ugyanúgy a városházannál, és elmész a CP-kbe felvenni a kukákat, és hát így lehet dolgozni, mint kukás. És hát ez lenne a mi kis boltunk, a műszaki bolt, ahol ugye műszaki cuccokat lehet venni, és ez lenne a boltunk, ahol kaját, indivalót, stb. Meg tudod magadnak venni. Ugye ez a mi kis úttisztító hákunk egyenlőre, ami valószínűleg már máshol fog kerülni, tehát itt tudtok úttisztítózni. Ha már itt vagyok, megmutatom nektek azt is, hogy itt van a mi kis fegyverboltunk. Tehát itt, ahol ugye fegyverengedéllyel tudsz csak is fegyvert vásárolni, meg ha már itt vagyunk, bemutatom nektek a taxihákút is. Ugye erről nem kell túl sok mindent mondanom, mert ugye tudjátok. És most készen is van a mi kis OMV kutunk, amit most sajnos nem fogok nektek bemutatni. Autószalonunk is van, amit szintén most nem szeretnék nektek bemutatni. Egyéb információ, mindent megtaláltok a hivatalos Facebook oldalunkon. Minden információt, ami szükséges. Igen, itt van a mi kis plázánk is, ami jelenleg fejlesztés alatt áll, és még jó pár munkánk fejlesztés alatt áll. Remélem meghozta a kedveteket ez a videó, hogy játszatok a szerveren. Jelenleg olyan 20 napi visszajáró átlag playerünk van, szóval igen. Hogyha esetleg meghozta a kedveteket, jó kellemes időtöltést kívánok nektek. Sziasztok!